Köszöntök mindenkit az Úr Jézus Krisztusnak szeretetével ezen a mai napon is, és Isten ma tanított az én számomra valamit, figyelmeztetni akart, óváinteni az igazságba való nevelésre, és ezen keresztül kaptam egy tanítást, egy figyelmeztetést az Úr Jézus Krisztustól, és ezt nem szeretném megtartani magamnak, hanem el szeretném mondani az egész világnak, a világ folyása szerint élőknek, a tékozlóknak és a Krisztusban lévő embereknek, hogy nézzétek meg, hogy volt egy parázna nő, akit a farizeusok elfogtak, és az Úr Jézus Krisztus elé vitték, és azt mondták, hogy bűnt követett el ez a parázna nő, parázassággal vádolták, és azt mondták, hogy a törvény ugye az, hogy meg kell, hogy kövezzék, és mit akar ez a történet nekünk? Milyen mondani valója van, milyen tanítás van benne, és mit akar ezen keresztül üzenni nekünk az Úr Jézus Krisztus. És dicsőség legyen ért Istennek, hogy megértettem az üzenetet a Szent Szellem által, és az ő igéjén keresztül, hogy vagyunk sokszor úgy, hogy igen, az embereket úgy akarjuk vinni az Úr Jézus Krisztushoz, hogy úgy igazuljanak meg a törvény által, és hogy amit által nem lehet megigazulni, tehát hogy a bűnjük alapján akarjuk őket szembesíteni az Úr Jézus Krisztussal, károsztatni és vádolni, hogy a kegyelem ajtaját bezárjuk előttük, hogy ők nem érdemlik meg a kegyelmet, mert ők még bűnben élnek, és olyan dolgokat tesznek, ami az embernek az életében negatív, és hányszor tettünk ilyet, hányszor bántottuk meg emberet, akár szomszédunkat, akár családtagjainkat, akár gyülekezetben járó embereket, és a világ folyása szerint élő embereket, ugye? Hányszor voltuk így, vizsgáljuk meg magunkat azért, hogy Krisztus Jézusban vagyunk-e. Korintusi 11.23, 1 Korintus 11.23, hogyha mi ítélnénk magunkat, nem ítélünk, de mivel az Úrtól ítéltetünk, ezért az Isten által tanítatunk, hogy el ne ítéljünk a világgal együtt. Tehát hányszor vagyunk így, hogy be akarjuk zárni a kegyelemnek az ajtaját, és mert mi kegyelmet kaptunk, ezért ugye minket feljogosít arra, akkor nem-e farizeusok vagyunk, amikor ilyen dolgokat teszünk, hogy az a másik nem érdemli meg a kegyelmet, mert ilyen problémában vagyunk, és szembesítsük az ő bűnjeivel, és azt mondjuk, hogy kövezzük meg, tehát zárjuk ki, öljük meg szellemileg. Hányszor voltunk így? Vizsgáljuk meg magunkat is. Az Úr Jézus Krisztus írt a porba, tehát mit jelentett ez, hogy olyankor, amikor így beszélünk, akkor bizony azt mondja, vigyázzatok, hogy meg ne szomorítsátok a Szent Szellemet, és ki ne oltsátok. Ugye, hogy be legyen írva az életkönyvébe a nevünk, és hogy Jézus azt mondja, hogy az dobja az első követ, aki nem bűnös, vagy aki bűntelen közületek. És akkor ledobták a követ a farizeusok, és elmentek. Nem menekülni kell a probléma elől, nem kell elmenekülni, amikor a másik emberrel nem úgy beszélünk, károsztatás és vádlás és jelzők akasztása működik, hanem meg kell állni az Úr Jézus Krisztusnak a szín előtt, a kegyelmi trónszék előtt is be kell vallani, hogy bocsáss meg, Uram, vétkeztem a menny és a föld ellen, az én testvérem ellen, hogy ő is, a szeretet az, ami mindent legyőz, hogy úgy tudja gondolkozni a Krisztus Jézusban, az ő dicsőségét megvilágítsam az én testembe, az én énembe, az én jellemembe, az én cselekedetemben a Krisztus Jézust. Meglássák bennem. És az, hogy igen, úgy tudjak látni, és úgy tudjak cselekedni, és beszélni a Krisztus által, hogy legyen ez példa számunkra, az egész kereszténységnek, hogy hogyan is éljük meg a Krisztusban való reménységünket, hitünket, és hogyan adjuk át a másik emberek, és hogyan mutatkozik meg az életünkben, hogy olyanok vagyunk, mint a farizeusok, hogy megítélünk olyan helyzeteket testből, érzékből, nem szellemből, és kizárjuk a kegyelemből. És azt mondja az Úr Jézus ma azoknak az embereknek, akik ilyen helyzetben vannak, akik akár gyülekezetben, akár a világban, akár a tékozlóként, hogy már neked nincs visszaút,
neked már reménytelen az életed, károsztatás és vádlásban, így kell, hogy elfogadj az életet, hogy megrekedjél egy helyen, az ellenségnek egyik bevett stratégiája. Ez nem így van, hanem azt mondja az Úr, hogy gyere ki abból a bűnös állapotból, amiben benne vagy, hiszen az Úr Jézus Krisztusnak a kegyelme ma is kijárad rád, azt mondja az Úr Jézus, hogy nem vádol senki, azt mondja, én se vádolok téged. Szóval elfeledkezzem a te bűneidől, hátra dobom a feledékenyek tengerébe, és meg nem emlékezem róla soha, az Úr Jézus Krisztus ezt mondja. Úgyhogy ezzel az igével, ugye a János 8-ban a házasságtörő asszonynak a példázata, legyen ez számunkra tanítás, és először magunkat vizsgáljuk meg, hogy Krisztus Jézusban vagyunk-e vagy nem. Isten áldjon benneteket!